Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személyetekkel, mi van vele, mi történik nála, mit lehet róla tudni. Ez a lényeges kérdés, hogy mi van a szeretett személlyel. Lássuk, mit lehet róla tudni, mi van vele most. Mi az ő jelenlegi helyzete. Hát azt látom, hogy nagyon sokat gondolkodik. Méghozzá nagyon sokat gondolkodik azon, hogy ő mit érez valójában. Nagyon sokat gondolkodik, hogy hogyan viszonyul a pénzhez, az anyagiakhoz, mert azt látom, hogy félelmei vannak, talán azzal kapcsolatosan is félelmei vannak, hogy nincs elég pénze, nincs elég az anyagiakból, vagyis ő úgy éli meg, hogy több kellene. Talán azt is gondolja, hogy nektek többre van szükségetek, hogy többet akarna adni, úgy gondolja, többet érdemelnétek, mint amit ő adni tud, és ő ezen nagyon sokat is dilemmázik, és nagyon sokat gondolkodik, és hogy például, hogy hogy kevés anyagiakat tud ő nektek adni, azt hogyan érinti az ő, vagy a ti érzéseiteket. Nagyon sok esetben ilyeneken gondolkodhat, de akkor megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt a féltékenység. Miért van itt ez a féltékenység? Mi az, amitől ő valójában fél? Milyen valós félelmek vannak benne? Olyan, mintha a munkával kapcsolatosan lenne, egyes esetekben az ő munkájával kapcsolatban lennének nagy változások az életében, és tulajdonképpen vagy fél változtatni munkahelyet, vagy fél attól, hogyha ő eljön arról a munkahelyről, akkor mi vár rá, mert nincsen másik, nem tudja, hogy mit csináljon, illetve az is lehetséges, hogy attól is fél, hogy ő egyáltalán belekezdjene egy ilyen változásba úgy, hogy tudja, hogy ez nem elég, amit ő ott kap. Tudja, hogy az ő terveihez nem elegendő, és mégis félelmek vannak benne, de az is látszik, hogy egyre inkább kezdi legyőzni ezeket a félelmeket, és valamilyen változást, nagy horderejű változásra készül. És akkor a kevés pénzre kérnék szépen, hogy mi az, amit ő hát lehetséges, hogy például azt éli meg, hogy amit ő keres, vagy az, amit ő kevésnek gondol, az elmegy a kapcsolatára, vagy a veletek való kapcsolatára, vagy valami másikra, amelyik, ha van neki másik, akkor az oda elmegy az egész, és még akkor kérnék szépen még arra. És mert ő azt úgy érzi, hogy oda kell. Igen, tehát, hogy az ott nem elég abban a kapcsolatban, ahova ezt ő szánja, vagy ahova ő ezt teszi. És akkor kérlek szépen még a gondolatra itt, hogy milyen gondolatok az, ami leköti őt, mik ezek a gondolatok. Újra és újra valami váratlan, újszerű ötlete támad, és ezt én inkább úgy érzékelem, hogy ő így éli meg, hogy újszerű ötletei támadnak, valójában pedig az ő belső hangja, a felsőbb énje
az, aki egyre hangosabban beszél hozzá, és egyre hangosabban ösztökéli őt arra, hogy itt valahogyan módosítsa az életét ahhoz képest, ami eddig volt. És akkor itt most a pénzre is kérnék szépen, hogy ez itt mit jelent. Hát lehetséges, hogy itt megint erre utal vissza, hogy itt az a kapcsolat, vagy ahol amiben ő akarja, vagy teszi a pénzét, hogy az a feneketlen zsák esetét jelenti, illetve hogy az ott nem úgy működik, ahogyan azt ő el tudja fogadni, és lehet, hogy ezzel kapcsolatosan hallja, vagy jönnek ezek az újabbnál újabb ötletek, amiket ő így érzékel, de valójában az a belső hangnak a munkálkodását jelenti. Na de akkor megnézzük, hogy hogyan kapcsolódik ez az egész te hozzád, jó? Tehát megnézzük, hogy kapcsolódik te hozzád. És akkor az lesz vagy az a kérdésünk, hogy mit gondol veled kapcsolatban ez a szeretett személy? Mit gondol veled kapcsolatban ez a szeretett személy, és talán akkor kiderül, hogy ez az anyagiak, ez hozzád kapcsolódik, ez az anyagi problémái, vagy ezzel kapcsolatos problémái hozzád fűződik el, vagy egyébként úgy általában. Tehát kérnék szépen, hogy akkor mit gondol ez a szeretett személy a nézőről, milyen gondolatai vannak vele? Annak ellenére, hogy ő bizonyos dolgokban eléggé bizonytalan, és nem tudja, hogy mit csináljon, mégis úgy éli meg, hogy veled lenni nagyon-nagyon kellemes élmény. Az a szó jött egyébként, hogy mámorító, tehát egyes esetekben biztos ezt érzi, hogy mámorító a veletek való együttlét, és ahogy ő így elmélkedik ezeken a dolgokon, a veled kapcsolatos dolgain, magába fordulva gondolja át őket, akkor mindig oda lyukad ki, mindig ott találja magát, hogy mennyire nagyon vágyik a közelségetekre, mennyire nagyon vágyik arra, hogy veletek testi kontaktusba kerüljön, és hogy mennyire nagyon vágyik arra, hogy ezt így megéljétek együtt. És akkor most kérnék szépen az örvendezésre is valami pluszt, információt, az örvendezésre is plusz információt. És ezzel kapcsolatban az jön most, hogy ha az ő múltjában volt olyan, vagy volt már a múltjában ugye biztosan másik kapcsolat, ahhoz hasonlítva ez egy teljesen más örömteli élmény, a veletek való együttlét, illetve amikor veled van, akkor képes maga mögött hagyni az összes múltbeli fájdalmát és sérülését, és képes arra, hogy élvezze a pillanatot. És ez a legfontosabb az életünkben. A mindfulnessnek is ez az alap célja, hogy megtanítson bennünket arra, hogy a pillanatban éljünk, és ne a múltban, és ne a jövőben, hanem a mostat éljük meg. Viszont azt a mindfulness nem tanítja, így kifejezetten, vagy nem hangsúlyozza, viszont ahhoz, hogy ne a jövőn rágódjunk, és ne a jövő lehetőségeit latolgassuk, ahhoz viszont egy hatalmas hitre van szükségünk, hogy megmerjük engedni magunknak azt, hogy nem mi akarjuk az elménkkel kitalálni, hogy mi lesz akkor a jövőben, ha. Mi lesz akkor, ha. Tehát ne így ki akarjuk találni,
így akarjuk kitalálni azt, hogy mi fog történni a jövőben, hanem merjük élvezni a jelen pillanatát. Merjük azt mondani, hogy nem tudom, hogy holnap mi lesz, de én most kimegyek és élvezem a napot, mert most már végre jön a jó idő. Nem tudom, hogy hogyan fogom kimosni a ruhákat például, de most menjünk el kirándulni, mert egyébként csodás idő van. Tehát például egy ilyen megélés, ehhez azért hit is kell, hogy azért biztosan meg tudom oldani, és akkor nem azon rágódok, hogy jaj. Mondom ezt én, aki fiatal koromban így mentem állandóan kirándulni, hogy jaj, most akkor hogy fogom kimosni, meg akkor, ha megyek dolgozni, akkor nem lesz kész, és nem lesz makulátlanul tiszta a lakás, és akkor hát egy idő után rájön az ember, hogy másképp is lehetne, de addigra már ez jó sok ilyen problémán átmentünk, és valahogy itt ezt érzékelem, azt, hogy ő, amikor veled van, ő képes erre. Képes arra, hogy ne azon agyaljon, hogy mi volt a múltban, és mi nem volt jó, hanem akkor csak rád figyel, és élvezi azt a pillanatot, és te ezt az élményt tudod neki megadni. És akkor a bíróra kérnék szépen most itt, hogy a bíró mit jelent. Hát itt most megint az jön ki, hogy az anyagi nehézségek, vagy az anyagi agból eredő nehézségek és akadályok azok, ami őt elbizonytalanítja a tekintetben is, hogy akar-e és tud-e veled valahogyan kapcsolódni. És akkor még itt az özvegy férfira is kérnék szépen. Nagyon nagy probléma lehet neki ez így a fejében, ez az anyagi dolog, mert újra és újra ez jön elő, és biztos, hogy hozzád is köze van, tehát mindenképpen azt, amit neked szeretne megadni, ahhoz kapcsolódik ez az ő anyagiak körül járó gondolatai, tehát mindenképpen összefüggésben van veled, hogy de jó lenne, hogyha csak úgy találnék egy kis pénzt, de jó lenne, hogyha valami történne, de jó lenne, hogyha ez így működne, hogy csak úgy lenne valahonnan, teremne a fán mondjuk, vagy szóval ilyesmi. És akkor a vágyra kérnék szépen. Nagyon szeretne találkozni veled, tehát és mondjuk az is lehetséges, hogy így a kommunikációban ennek a hiányát, vagy erről, hogy arról van szó, vagy arról beszéltetek, hogy nem fogtok, vagy nem lehet találkozni. Ennek ellenére mégis ott van benne ez a nagyon erős vágy, hogy hát ha mégis, hát ha bárcsak lehetne, meg bárcsak lehetne találkozni, vagy lenne találkozás, akkor gyerekre kérek rá, hogy ezzel kapcsolatban mit tudhatunk meg. Hát azt tudhatjuk meg, hogy ez inkább, ezt majd az égiek elrendezik, attól függően, hogy látják jónak, illetve hogy hogyan fejlődnek itt a dolgok. De minden esetre az is látszik, hogy nem csak az égieknek a szerepe jelentősít, hanem az is, hogy ő úgy gondol rátok, mint a csodanőre. Tehát, hogy az ő számára ti vagytok az a csoda, akit nem tud beletek betelni, akivel nem tud mit csinálni, nem tud rátok haragudni, és egyszerűen nem is érti ezt az egész lehetőséget, igen, amit ő az élettől kap veletek együtt, illetve általatok. És talán ezért van benne például ez a mérhetetlenül nagy anyagiakkal összefüggő probléma halmaz, mert
mert olyan nagyon magasra emel titeket, hogy úgy érzékelheti, hogy például anyagilag semmi nem elég jó, nem elég sok nektek, és lehetnek benne ilyen túlzások is, amelyek amelyek ezt okozzák, igen. Na, és akkor lássuk azt, hogy mit érez irántatok ez a szeretett személy, milyen érzései vannak veletek kapcsolatban, mit érez irántatok ez a szeretett személy. Mit érez? Hát, akit ez érint, az egészen biztos, hogy az ő számára ti a csodanő vagytok, mert itt van mind a kettő, a szerelmes nő is, és itt van a szerelem érzése is, és előtte ez a hamisság, ez a toxikusan, tehát ez a nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szerelmes. Tehát ez azt a kifejezést jelenti, úgyhogy végtelenül az érzései irántatok azok nagyon mélyek, és a legnagyobb fájdalma a távolság, ami köztetek van, és akkor kérnék szépen a katonatisztre. Hát igen, tehát, hogy itt a köztetek lévő távolság is arról beszélni, hogy egyébként a kapcsolat az hogyan lehetne, illetve hogyan valósulhatna meg. És ez az, amin ő rengeteget gondolkozhat. De akkor a gondolatra is kérnék szépen. Hát ismét a vágy jelenik meg, tehát hogy én azt hiszem, hogy ezt így nem nagyon kell külön részletezni, hogy itt nyilvánvaló alapokból, hogy ő mennyire lát, vagy mennyire mély érzéssel van irányatokban. Még a hamisságra is kérnék szépen. És úgy tűnik nekem, hogy ez a nagyon erős érzések, azok nem egy ilyen, ma így érzek, holnap meg amúgy, nem egy ilyen billegő érzelmek ezek, hanem egy nagyon is stabil, kitartó érzések ezek már, és valószínűleg ezen is elgondolkodott ő már, hogy az is lehet, hogy ez különleges az ő életében, hogy nem szokott például, hogy valakivel kapcsolatban ilyen sokáig van benne ez a vágy. Nem szokott ilyen történni vele, hogy ilyen mélyen érez valaki iránt, nem szokott ilyen lenni, és ezt így kezdi így feldolgozni már, mint az elméjével, és egészen ezt mutatják alapok, hogy ez nem egy ilyen hebehúrgya érzésecske, hanem érzelem, hanem egy nagyon is stabil, mély érzés. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mi várható a következő egy-két napban, vagy néhány napban, egy hétben köztetek. Mit lehet erről tudni, hogy mi várható köztetek a következő néhány napban? Hát egyes esetekben úgy tűnik, hogy annak ellenére, hogy ilyen nagy érzések vannak, mégis elég reményvesztett a szituáció, mégis vitára vagy veszekedésre okot adó helyzetek jöhetnek létre, de az is látszik, hogy
megújuló lehetőségek, illetve teljesen új lehetőségek is adódhatnak. És akkor itt most a bosszúságra kérnék szépen először, hogy mik ezek a vita szituációk. Ó, hát persze. Hát megint csak az, hogy esetleg az, hogy az anyagiak miatt nem tudtok találkozni, vagy amiatt kell ő neki többet dolgozni, meg hogy ennek a ragozott formája, tehát hogy ezt lehet még sokféleképpen magyarázni, és akkor azt mutatják itt a kártyák, hogy emiatt lehetnek közöttetek nézetkülönbségek, ami akár vitát is eredményezhet, vagy pedig mondjuk benne vannak továbbra is ezek a gondolatok, amelyek miatt ő így éli meg az egészet, és akkor a veszteségre kérnék szépen még. Hát igen, tehát az, hogy nem vagytok együtt, és a remények nem úgy teljesülnek, ahogyan azt mondjuk ő elképzeli, vagy ahogyan mondjuk a múltban ez szokott lenni, az elég problémás lehet a számára. Viszont itt most az is jön, hogy azért, ha már itt annyira sokszor emlegette ő is, vagy benne van a gondolataiban gyakran az, hogy segíthetne már az univerzum, az is itt van, hogy azért az univerzum időnként segít, időnként pedig teljes erővel akadályozza, hogy létrejöjjön ez a kapcsolat, mert például ha ő neki mondjuk a munkahelyével, mint ahogy az első kérdésnél látszott, a munkahelyével vannak feladatai, hogy ott váltania kell, akkor nem ez a kapcsolat lesz, a veled való kapcsolata lesz az elsődleges, hanem ott kell neki olyan feladatokat, olyan döntéseket meghozni, ami az ő lélek fejlődéséhez szükséges. És azt fogja elsősorban támogatni az univerzum, amelyik a nagy égi rangsorban a prioritást érvezi. Úgyhogy ezt meg mi nem tudjuk, hogy éppen most mi az, ami a nagy égi rangsorban meg van határozva. Úgyhogy ilyenből lehetnek ez a reményvesztettség érzése is, de még akkor a váratlan örömre is rákérdezek, hogy arról mit lehet megtudni. Hát lehetséges, hogy a találkozás, vagy legalábbis reménykedik benne, hogy lesz valami ilyen találkozás, hogy erre lehetőség adódik újra és újra a köztetek, úgyhogy bár itt most nem jött ki itt az utazás, így jött ki a hűség az elköteleződésnél, és a találkozásnál, mint mozgás, az nem látszik. Ezért én így nem is nagyon mondanám azt, hogy itt nagy esélyt látok a következő néhány napos, egyhetes időintervallumban arra, hogy konkrét találkozás lesz, de attól függetlenül nagyon jó kis energiák lesznek, vagy nagyon jól alakul ez a kapcsolat az ő részéről biztosan. Ez neked is azt jelenti, hogy te is hasonló módon kezdjél ezen gondolkodni, illetve amit így elmondok, az mind azért van, hogy ilyen kvázi önismereti támpontokat, ötleteket adok, hogy mi az, amin lehet gondolkodni, és mi az, amit önmunkázni lehet. Például elengedést technikázni, vagy ilyeneket. Hát, ha ezzel is tudok segíteni. És köszönöm szépen, hogyha itt voltál és megnézted. Köszönöm, hogyha megírod azt, hogy te mit gondolsz erről. Ha egyéni kirakásra vagy egyéni szituációd érdekelne, és akkor ezzel kapcsolatosan tudok neked segíteni, akkor a leírásban megtalálod az elérhetőséget, kérlek jelezd, és
minden mást is ott a leírásban megtaláltok, és köszönöm szépen, hogy itt voltatok, megnéztétek, és minden jótoknak minden jót kívánok. Sziasztok!